A nagymúltú 33-szoros bajnok budapesti Honvéd felnőtt férfi kosárlabda csapata 21 évnyi szünet után az ősztől ismét az élvonalban szerepelhet, miután tavasszal megnyerte a másodosztályú sorozatot. A pirosfehérek az elmúlt évtizedekben elsősorban az utánpótlás nevelésre helyezték a hangsúlyt, és ennek megfelelően rendre jól szerepelnek a korosztályos bajnokságokban. Ugyanakkor az első csapat feljutása az akadémia életére is jótékony hatással lehet. Nagyon-nagyon sokat segít az a felnőtt csapat az akadémiai munkába. Nyilván a legfontosabb dolog ezzel kapcsolatban az, hogy a gyerekek azt látják, hogy a saját sportszervezetünknek ugye mi a teteje, illetve van egy alcsoportos szint, ahova el lehet jutni. Ugye azért ez már egy 14-15 éves kortól már azért reális közelségbe kerül, és lehet azért küzdeni, hogy egyszer, hogyha minden jól megy, és szorgalmasak és odaadók a játékosok, akkor egyszer a Honvéd felnőtt csapatával játszhassanak. Az NB1B piros csoportját megnyerő együttesben jó néhány saját nevelésű játékos kapott lehetőséget. A B csoportból az A csoport az egy hatalmas lépés, már csak azért is, ugye, mert 5 légiós szerepeltetésre van lehetőség ugye az A csoportban. Tény és való, hogy tavaly nagyon sok, illetve az előző szezonban ugye nagyon sok fiatal játékosunk volt, illetve nagyon sok saját nevelési játékos, aki nem csak a csapatban volt, de aktívan részt vett, illetve részese volt a feljutásnak. Ezt a koncepciót ezen nem szeretnénk változtatni, sőt, szeretnénk, hogyha eljuthatnánk egyszer oda, hogy tényleg a magyarjainkra építünk. Természetesen önmagában ez kevés az A csoportban, és szükség van ugye a légiósok szerepeltetésére. Viszont én azt gondolom, hogy kellenek olyan csapatok, kellenek olyan edzők, akik megadják a lehetőséget a magyar játékosoknak. A vezető edző személye marad változatlan, Baksa Szabolcs, aki ugye tavaly feljutott a felnőtt csapattal az A csoportban. Ő vezeti idén is, illetve a stábja is hasonló lesz, mint tavaly volt. Nagyon jó munkát végez fiatal magyar edző, amit szeretnék kihangsúlyozni. Az A csoportban azért nem sok magyar vezető edző van, mi szeretnénk ezt az apró tábort is erősíteni. A felnőtt kosárlabda előszobájának tekinthető U20-as bajnokságban a Honvéd ezüstérmet nyert az elmúlt évadban. Az ott jól teljesítő fiatalok már a nagyok között is gyakran szóhoz jutottak, így a feljutásnak is részesei lehettek. Nagyon örültem neki, örülök, hogy kivettem a részemet ebből az egészből. Október után szinte végig ott edzettem, és a keretben is benne voltam. Kisebb sérülés megszakította a playoffban a szereplésemet, de örülök, hogy évközben a csapat tagja tudtam lenni, és tudtam segíteni őket akár az edzésen, akár meccsen vagy a kispadon. Szeretnék bekerülni a felnőtt csapat keretébe. Azért dolgozom most nyáron is. Az alapozás előtt is azért dolgoztam, hogy ki tudjam harcolni a helyemet, hogy esetleg kerettag lehessek, és akár perceket is kiharcolni saját magamnak. Nagyon örültem neki én is, és annak is örültem, hogy tavaly a felnőtt csapat része lehettem. Úgy gondolom, hogy nagyon sok mindenben tudtam fejlődni, és nagyon jó tapasztalatokat szereztem, és az, hogy a Honvéd újra az első osztályban játszhat, ennek szerintem minden kerül itt a Honvédnál. Ez nagyon jó lehetőség, nem csak nekem, hanem mindenkinek, aki itt kosárlabdázik, főleg aki egészen kiskora óta, hiszen én úgy gondolom, hogy nagyon sok mindenki vágyik arra, hogy a saját egyesületében léphessen pályára először az első osztályban és a felnőtt csapatban, úgyhogy igen, én úgy gondolom, hogy ez egy jó lehetőség. Legfontosabb azt gondolom, hogy a játékosok, az összes utánpótlás korosztály, akik kijártak főleg a szezon végén a B-csoportos mérkőzésekre, ki fognak járni az A-csoportosra, és meglátják azt a különbséget, ami a két liga között van. Leginkább abban, hogy ugye sokkal több légiós lehet az A-csoportban, a színvonal magasabb, gyorsabb, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy látványos és élvezetes lesz a gyerekek számára. Az én korosztályom az U20-as játékosok számára pedig ott van az a következő lépcsőfok, amivel be lehet kerülni a felnőttek közé, és láthatják, hogy milyen játékosok közé léphetnek fel. Bízom benne, hogy ez elég motiváció lesz ebben az évben arra, hogy minél jobban szerepeljenek majd. A feljutásnak köszönhetően az U20-as csapat is feljebb lép egy szintet, hiszen az alapszakaszban hétről hétre a felnőtt élvonalban szereplő klubok korosztályos együtteseivel találkozhat. Tavaly a B piros csoportban játszottunk, és most egy szintet léptünk, ugye erősebb ellenfelekkel játszhatunk. Tavaly az U20-as bajnokságban másodikok lettünk, idén szeretnénk ezt minimum teljesíteni, de inkább túlszárnyalni, és úgy gondolom, hogy nehezebb lesz, sokkal nehezebb lesz, de képesek lehetünk rá.